Szervusztok! Szia! Szia! Ha jól emlékszem, a 2000-es évek előtt bújt elő neked a fiad, Balázs. Tudnál nekünk mesélni arról, hogy hogyan zajlott ez? Nagyon-nagyon rossz állapotban volt. Tehát nem tudott megszólalni, iszonyatosan zokogott, ráborult a vállamra. És én nagyon kétségbe estem, mert ugye nem tudtam, hogy mi történt. Próbáltam kérdezgetni, hogy nyugodj meg kisfiam, mi történt, de nem tudott semmit mondani hosszú-hosszú percekig, szerintem vagy 10 percig. Kétségbe voltam esve, és aztán nagyon-nagyon nehezen egyszer csak azt mondta, hogy anyuci, meleg vagyok. Sejtetted már előtte? Addig, amíg a bátyja hordta haza a lányokat és udvarolt, addig Balázsral ez soha nem történt meg. Sokáig nem tudtuk, hogy miért. Én többször beszélgettem vele, hogy miért nem találsz hát olyan szép fekete gyerek, vagy biztos, hogy van valami kedves kis osztálytársnőd, de mindig talált valami kifogást. Persze általában a lányok voltak a hibásak. És aztán egy idő után már gyanús volt, amikor olyan 18-19-20 évet is elérte, akkor bennünk, mint ahogy az előbb is mondtam, már megfogalmazódott egyszer, olyannyira, hogy én akkor, bár nem ismertem meleget, de ugye tudtam, hogy ilyen van, nem is néztem utána, de elkezdtem szépen lassan a családot erre felkészítgetni. És Balázs hány évesen bújt elő? 24 éves volt. Akkor volt utolsó éves az egyetemen. Amikor ez kiderült, mi volt az első reakciód? A legnagyobb problémám az volt, hogy őt megnyugtassam, és a helyzetet valahogy megoldjam. És akkor igazából nem is foglalkoztam vele, mondtam is neki, hogy kisfiam, ez nem baj, ez nem gond, majd megoldjuk. De azért 2-3 nap múlva, ahogy megnyugodtak a kedélyek, és tudatosult bennem, akkor azért nagyon kellemetlen napokat éltem meg. Az első dolgom volt, hogy berobbantam egy könyvtárba, megpróbáltam könyvek után nézni, ugye meg akartam tudni, mi ez egészen pontosan, minél több információt szerettem volna róla tudni. Sajnos nem találtam semmit. Zeisler Endrének találtam itt-ott könyveit, de ugye az nem konkrétan a melegekről vagy a homoszexuálisokról szól, csak érintőlegesen beszélt róluk. Tehát a világon semmit nem találtam, és akkor Balást kértem, hogy ne menjen vissza az egyetemre, maradjon itthon, és mindent megbeszéltünk. A férjed hogyan tudta meg? A férjemnek én mondtam el, körülbelül 4-5 nappal később. Hát nagyon nehéz volt. Azért azt el kell, hogy mondjam, hogy bennünk egyetlen egy pillanatig az fel nem merült, hogy a gyereket ezért kitagadjuk, vagy nem állunk mellette, mert ez abban a pillanatban megfogalmazódott mind a kettőnkben, hogy nagyon szeretjük, és természetesen a fiunk továbbra is. Hogyan dolgoztad fel magadban mindezt? Először ugye arra gondoltam, hogy vajon én rontottam el. Mit rontottam el, mint anyuka? Tényleg elhordtam tinédzser korába kozmetikushoz, Jézus Mária. Vajon ezt nem volt szabad? Vagy hogy szépen öltöztettem, azt nem volt szabad? Tehát végigvettem, biztos voltam benne, hogy valamit mi rontottunk el, ugye, amíg nem olvastunk utána. Ez volt az egyik. A másik, ami ennél sokkal nehezebb volt nekem, hogy amikor Balázsral beszélgettünk, ő elmondta, hogy ő ezt már tudja 3-4 éve, egészen biztos benne. Azt is elmondta, hogy megfordult a fejébe, hogy öngyilkos lesz. Úgy gondolta, hogy ő egy gnóm, hogy nem erre a világra való, hogy mennyire különc.
nem tudta magát elfogadni, nem tudott a tükörben nézni, utálta magát, undorodott magától. És ez engem annyira bántott, hogy nem tudtam róla, hogy nem mondta el. Mindig arra gondoltam, hogy milyen anya az, akinek a gyereke ezt nem mondhatja el, a legnagyobb baját, a legnagyobb bánatát. És ez bántott a legjobban. És a férjedben, Imrében hogyan zajlott le mindez? Ő nagyon sokáig nem beszélt róla. Én mindig erről szerettem volna mindenkivel beszélni. Tehát mindig a családdal mindenkivel felhoztam. Szerettem volna kibeszélni magamból. Imre nagyon sokáig nem volt hajlandó. Amikor elmondtam neki, akkor is felállt, késő éjszaka volt, felállt, felöltözött, és kérte, hogy hagyj menjen el sétálni, és nem jött haza 3-4 óra hosszat, mert sétált a Dunán. Utána hetekig nem lehetett vele erről beszélni. Nem volt probléma, tehát nem bántotta Balást, nem tett megjegyzéseket. Itt éltünk egymás mellett, de kerülte a témát. Én akárhányszor felhoztam, nagyon sokáig nem akart róla beszélni. Említetted, hogy megkérted Balást, hogy ne menjen vissza az egyetemre, hogy ki tudjátok beszélni ezt az egészet. Miről beszélgettetek pontosan azokban a napokban? Nagyon aranyos volt, azt mondta, hogy a szexualitástól kezdve bármit kérdezhetek tőle, ígéri, hogy mindenben válaszolni fog, és őszintén el fogja mondani, és mindent átbeszéltünk, tehát szó szerint, és tényleg a szextől kezdve az érzelmekig, azt, hogy milyen típusú fiúk tetszenek neki, hogy jött rá, most mit érez, van-e valaki, tehát mindenre kíváncsi voltam ezzel kapcsolatban. Volt akkor neki párja? Akkor volt az első nagy szerelem, és igazából ez nagyon jól is esett, azt mondta, hogy ő azért is most mondja el nekünk, mert szeretné, ha részesei lehetnénk az ő első nagy szerelmének. És milyen volt, amikor először láttad Balást a párjával? Nagyon féltem tőle, de egy nagyon szimpatikus fiú volt, és egy bevásárlóközpontban találkoztunk, csak egy pár percre éppen bemutatkoztunk egymásnak, és érdekes módon semmi rossz érzésem nem volt. Előtte milyen kép élt benned a melegekről? Én is úgy gondoltam, hogy minden meleg fiú rózsaszín sálat rak a nyakába, és kis rózsaszín lekiküllen járkál. És hát ugye ezek a sztereotípiák sorra dőltek meg, amikor megismertem a nagyobb meleg társaságot, akkor jöttem rá, hogy itt élnek közöttünk, és fogalmunk sincs róla. Azóta egyébként a közvetlen környezetünkben is kiderült több fiatalról, hogy meleg, akiről senki más nem tudja, csak mi, mert nem gondolnánk. A szűk családi körünk nekünk olyan 30-40 fő, akik rendszeresen összejárunk, és én ragaszkodtam hozzá, hogy mindenki tudja. Ezt Balázssal leültünk, megbeszéltük, és mind a ketten úgy gondoltuk, hogy ő nyugodt, kiegyensúlyozott életet csak akkor fog tudni élni, ha nem titkoljuk el. Persze rácsodálkoztak többen, a fiatalok közül ott is többen mondták, hogy sejtették, de mindenki elfogadta. És milyen volt a te szüleidnek elmondani? Mindenki azt mondta, hogy ezt nem szabad a szüleimnek elmondani, ők ugye akkor már 80 évesek voltak, idősek, ráadásul az én édesanyám nagyon, nagyon erősen hívő. Azért döntöttem úgy, hogy mégis elmondom neki. Pont azért, amin én mentem keresztül. Pont azon, amit az előbb meséltem, hogy nekem a legjobban az fájt, hogy a gyerekem nem mondta el nekem azt a kellemetlen és nagyon rossz időszakot, amin ő átment, hiszen egy anyának én úgy gondolom, hogy az a dolga, hogy a gyerekem mellett legyen akkor, amikor neki a legnehezebb. Aztán arra is gondoltam, hogy akkor már Balázsnak kapcsolata volt, akivel együtt éltek, aki kimaradt mindig a családi eseményekből, kimaradt a nagyszülői látogatásokból, a karácsonyainkból. Így összességében ezt, amikor végig gondoltam, akkor vettem egy mély levegőt, és azt gondoltam, hogy ezt mégis megteszem, elmondom neki. Nagyon sírt. Nagyon sírt, ő nem sejtette.
ő ugye semmit nem sejtett, de azzal zárult az esténk, hogy azt mondta, hogy imádja az unokáját. És az ő lelki támasza nagyon érdekes volt, ő egy kis egyháznak a tagja, adventisták, és lelkipásztoruk van. És az első szombaton, amikor ő elment az egyházukhoz, akkor beszélt a lelkipásztorral, és elmondta neki. És ez egy fiatal hölgy volt, egy olyan 38 év körüli volt abban az időben, és nagyon hálás vagyok neki, mert nem tartott kis előadást, csak annyit mondott neki, hogy Margitkám, egyet mondok, nagyon szeressétek ezt a fiút. Soha többet nem beszéltek róla, és ez az én édesanyámnak egy olyan megkönnyebbülés volt, hogy azóta is túl van rajta. Ő elmondta apukámnak, és mivel anyukám jól fogadta, így apukámnak muszáj volt. Nagyon jól vannak. Már ők is voltak kint nála, ismerték minden barátját. Tehát 80 évesen is el lehet fogadni. És én mindenkit arra buzdítok, hogy nem szabad eltitkolni a családtagok előtt. Hol él pontosan Balázs? Amerikában? Maryland államban, Baltimoreban. Ebben az államban egyébként most január 1-től házasodhatnak a melegek, és ők az elsők között össze is házasodtak. Mit javasolná azoknak a szülőknek, akik most szembesülnek a gyerekük másságával? Valaki megkérdezi, mit szólnánk ahhoz, ha most beállítana a gyerek, és azt mondaná, hogy anya, van egy barátnőm. És nagyon érdekes, mert azt hiszem, én lennék az, aki azt mondanám, hogy ülj le, gondolkozz és térj észhez, mert... Tehát nagyon érdekes, el lehet jutni erre a pontra, hogy így szeretjük. Ő most már, tehát ő így teljes, így egész, ettől ilyen a természete, amilyen, ettől ilyen, ahogy szeretjük.